Sziasztok! Szabó Barbi vagyok, az MTK magasugrója, 194 cm az egyéni csúcsom, és az idei budapesti világbajnokságra szeretnék kijutni. Verseny előtt van-e bármi szokásod, babonád? Hát régebben egyébként elég sok volt, sőt gyakorlatilag mindenre figyeltem, hogy mi hogy történik, meg hogy milyen zenét hallgatok, hogy milyen zoknit veszek fel, hogy nem is tudom, hogy mikor iszom meg a kávémat, és amúgy egyébként ez szerintem így a korral, lehet ilyet mondani, ez így eltűnt, tehát amúgy nincsen babonám most már. Így igyekszek egyébként mindig így a pozitív dolgokra figyelni inkább, tehát hogy nem ezekre az ilyen babonákra, úgyhogy az most nagyon nincsen. Verseny előtt szoktál zenét hallgatni? Ha igen, mit? Persze, hát gyakorlatilag verseny előtt folyamatosan zenét hallgatok, és amúgy nagyon változó, hogy mit. Van, amikor ilyen kicsit ilyen kis pörgősebb, valami rockosabb zenét szoktam hallgatni, de egyébként tök érdekes, mert volt olyan is, amikor inkább az, hogy annyira rá voltam már pörögve a versenyre, hogy egy kicsit ilyen nyugisabb zenét tettem be, hogy nehogy ellőjem a kis puskaport, úgyhogy nagyon változó, hogy mit, de szoktam. Van-e kedvenc példaképed, vagy akire felnézel? Hát magasugrók közül egyébként van, én Kajsa Bergqvistet egyébként nagyon szeretem, meg ő volt így mindig is gyerekkoromban a példaképem. Ugye ő a fedett pályás csúcstartó 2:08-al, őt például nagyon szeretem. Mi vagy kinek a hatására kezdtél sportolni? Hát a szüleim hatására kezdtem sportolni. Igazából leküldtek a pályára, hogy ne otthon lógjak. És ezért először tiltakoztam, de aztán végül is ebből egy ilyen jó kis 20 éves karrier lett, úgyhogy az ő hatásukra kezdtem sportolni. Miért pont az atlétika, azon belül miért a saját számod? Hát az atlétika az ugye ezért, mert a szüleim is atléták voltak, és így hát mondhatni, hogy adott volt a sportág. Az, hogy miért a saját számom, én egyébként nagyon sok mindent kipróbáltam, tehát nagyon-nagyon sok számot csináltam, próbáztam is, de kiderült, hogy ahhoz azért lusta vagyok. Igen, tehát az ilyen 800, tehát a hosszú futás az nem ment, maradjunk agyban, és túl gyors voltam, úgyhogy magashoz viszont így elég korán kiderült, hogy végül is van tehetségem, tehát már nagyon-nagyon fiatal korban elég jó eredményt értem el, és akkor így ezért maradtam, meg hát nagyon szerettem, valószínűleg pont azért a sikerélmény miatt. A kedvenc verseny, melyik, hol és miért? Kedvenc verseny. Hát nagyon sok versenyen voltam, úgyhogy ez egy jó kérdés, nehéz, hogy hol. Én egyébként az itthoni országos bajnokságokat nagyon szeretem, tehát például az mindig kedvenc, ez mindegy, hogy hol van, mert az amúgy mindig tök jó hangulatú, úgyhogy az mondjuk kedvenc. A külföldiekből, hát nem is tudom, Európa-bajnokságon voltam talán úgy, ami kedvenc, a stadion miatt, például az amszterdami Európa-bajnokság az egy nagyon jó kis élmény volt, mert egy ilyen kis családias hangulatú stadion volt, de mégis EB volt, és az mondjuk egy kedvenc verseny volt. Edzőtáborokat szeretem el, és hogy van-e kedvenc edzőtáborom? Hát amúgy szeretem az edzőtáborokat, de így az utóbbi időben ugye a kisfiam miatt nem nagyon sokba jutottam el. Most így így az utóbbi évben már azért több edzőtáborban is voltam, szerencsére. Mostanában Pápa, ami a nagy kedvenc, oda sokat járunk. Az valamiért most így nagyon, és hogy egyébként az azért a kedvencem, mert a szállás, ahova szoktunk menni, ott nagyon jó a kaja, és nagyon-nagyon jókat lehet enni edzőtábor közben is, ami ugye fontos, de egyébként a pálya is nagyon-nagyon jó, úgyhogy az a pápai edzőtábor az most a kedvencem. Eredményben mit tartasz elérhetőnek?
Hát a saját határom, ugye az egyéni csúcsom az 194 centi, ezt a Riói olimpia előtt ugrottam, azóta ugye született egy kisfiam, szóval azért ott a határaim egy kicsit szerintem, mintha csökkentek volna, de egyébként most úgy érzem, az idei év az első év, amikor úgy tényleg úgy érzem, valószínűleg azért, mert már óvodáskorú a kisfiam, hogy ezt az egyéni csúcsot, ezt most így érzem magamban megint az erőt, hogy ezt a 194-95 centit egyébként, én úgy gondolom, hogy ez most már reálisan így sikerülhet. Úgyhogy tehát ez a 195 centi, ami szerintem úgy reálisan egy ilyen határ lehet. Sport utáni terveid vannak-e? Foglalkozol már most vele, vagy majd később? Vannak sport utáni terveim, és egyébként ez így aktuális is nagyon, mert most fogok elkezdeni egy iskolát. Én ugye Amerikába jártam egyetemre, sportösztöndíjjal, és ott végeztem grafikusi szakon, és egyébként mindig rengeteg tervem van, meg mindig állandóan ötletelek. Most éppen azt találtam ki, hogy egy ilyen belső építész lakberendező iskolát fogok elkezdeni, ez egy 2 éves képzés, és hát meglátjuk, hogy egyelőre még a VB utánig teszem függővé, hogy még egy évet ráhúzok-e, és lesz-e még egy olimpia, vagy nem. Ez majd még a jövő zenéje, de valószínűleg valami hasonló kreatív dologgal szeretnék foglalkozni, és emellett majd még, hogyha belefér az időmbe, akkor még az se kizárt, hogy egy kis edzősködés is bele fog férni így mellékágnak, de ezt majd még meglátjuk, reméljük, hogy még van egy pár évem itt az atlétikában.